Hát ennyi előre még soha. Tehát, hogy azt, hogy négy vagy négy gól, az felülmúlja mindent. Én általában védekező középen sem játszottam, tehát nekem nem a góllövés volt az elsődleges célpont, aztán egyre többet sikerült előre felemozódnom, meg előre fel játszani. Aztán Somoson kicsit beindult a dolog, ott csatármögöttet játszottam, de nem gondoltam volna, hogy itt MB2-től is ezen a poszton egy meccsen négy volt róla. Nagyon örültem neki, nem gyakran kapok ilyen pozitív hozzászólást a dolgokhoz. Viszont az külön tetszik, hogy ahogy olvasgatom a hozzászólásokat, hogy a csapat ugye nem annyira eredményes, mint szerettünk volna, de mégis pozitívan állnak a dolgokhoz. Igen, tehát hogy most már tényleg sikerült, megértjük egymást, és kifejezetten tetszik nekem ez a játékrend, és a poszt, amit én játszok. Mindenki tudja, hogy a pontrugások a gyengénk sajnos. Ez igazából az a probléma, hogy a legegyszerűbben védekezhető dolog, és igazából csak koncentráció hiány az egész, mert Békés Csaba elleni meccsen nagyon sok embernek mondtam azt, akivel beszéltem, hogy lehetett volna 1000 pontrugás. Én úgy éreztem, hogy egyet se kapnánk, mert annyira jók a védőink, annyira jól fejelnek ki. Hát ez úgy néz ki, hogy többi meccsen nem úgy alakult. Hát ez egy érdekes mérkőzés a számomra, amire én Vácon nevelkedtem, én egy 3 éves szerződést töltöttem ott ki a felnőtt csapatban. Mindenféleképpen szeretnék bizonyítani Vác ellen is, mert tavaly volt szansz, hogy én oda igazolok, de elég furcsa okok miatt nem lett ebből semmi, úgyhogy cél a győzelem. Úgy érzem, hogy jól sikerült a felkészülésünk, amit terveztünk edzések alapján, azt a 90%-os hatékonysággal, illetve részvétellel meg tudtuk oldani. Egy edzőmérkőzésünk maradt el, azt helyett egy keményebb edzést tartottunk. Tudtam délelőtt edzést tartani, volt 2-3 lehetőségem a srácoknak, ott a dinamikus láberőfejlesztésre mentünk át. Az egyetlen problémám az, hogy borzasztó kevesen vagyunk, sőt most is van olyan játékos, aki egy héttel a bajnokság kezdése előtt jelentette be, hogy eligazolna, megy 3-ba, nem tudom, hogy ebben mi a perspektíva, de a kis létszámú csapatom kifogástalanul dolgozik, és úgy érzem, hogy a tavalyinál erősebb bajnokságban is szépen helyt fogunk állni. Új játékosunk a Majoros Szabolcs, ugye ceglédi születésű Kecskemétről igazolt vissza hozzánk, egy komoly erősítés lesz a csapat számára, középpályán, illetve a támadósorban tudom majd használni, illetve az Apó József is egy ceglédi születésű törpelen futballozott, egy igazi hőserő, egy gólvágó center, akire nyugodtan tudok alapozni, illetve most már ugye egészülünk ki a nyári munkák, illetve a gyakorlatokból visszajövő játékosokkal is, tehát 14-15 fővel tudunk azért dolgozni, ami nem ideális, de ahhoz, hogy elérik a kitűzött célokat, ami ugye kimondatlanul is a dobogó, én gondolom, hogy nyugodtan kimondhatom, ahhoz azért az lenne jobb, ha lennénk 18-20, de eddig is megoldottuk, ezután is megfogjuk. A jövő pénteken utazunk a Vecsés gárdájához, velük lett volna az egyik edzőmérkőzésünk, ami elmaradt, éppen ezért egyeztünk meg az edző kollégával, hogy fölösleges játszanunk, mert ugye hamarosan játszunk. Pénteken utazunk hozzá egy 14 órás kezdésre, és a következő hét végén pedig a Gödöllő gárdáját fogjuk itthon fogadni. A székítődések pedig az, hogy ugye a dobogót elérjük, illetve hogy minél több játékos tudjunk a felnőtt felébe feladni. Kezdeném azzal, hogy rengeteg új játékossal egy új játékrendszerben kezdtünk el futballozni egy magasabb osztályba, és várható volt az, hogy ez nem lesz egy kiegyensúlyozott eleje a bajnokságnak, mármint a csapat teljesítményét nézve. Fiatal is a csapat, és szokni kell még sok mindent, ami ennek az osztálynak a sajátossága és jellegzetessége. A Békés Csaba mérkőzés meglepetés volt még számomra is, arra nem számítottam, hogy ennyire dominálni fogunk, és ilyen sok góllal fogunk nyerni, és döntő fölényben leszünk. A Szeged egy nagyon furcsa taktikával lépett pályára,
amit nem tudtunk megoldani, sem én, sem a csapat, legfőképpen én, és ezért sem a csapat. Az a három pont az nagyon fog hiányozni. Az összes többi mérkőzés, persze hazai pályán szeretünk volna járni a Cigánd ellen, de az összes többi mérkőzésen én úgy gondolom, hogy a csapat taktikailag nem nyújtott rossz teljesítményt, sőt, kimondottan tetszett a hétvégi mérkőzésünk, a Csákár elleni mérkőzésünkön a csapat teljesítménye. A Cigánddel rosszul kezdtük a mérkőzést, és az első fél időt azt átaludtuk, a második fél időben ragyogóan futballoztunk, ki is egyenlítettünk. A végén benne volt, hogy kikapunk, de természetesen az is, hogy megnyerjük a mérkőzést. Összességében a négy mérkőzésen is annyit mondok, hogy a keret erős, egészséges és optimista. Egyáltalán nem hiszem azt, hogy magyarázkodni kéne az eddigi szereplésünk miatt. Már csak azért sem, mert nem futballozott le bennünket egy csapat sem, taktikailag nem került fölénk egy csapat sem, és amit eddig nem gyakoroltunk, és egy év alatt két gólt kaptunk, azt most elkezdtük gyakorolni, és minden mérkőzésen megkapjuk belőle a gólunkat, kivétel a Békés Csaba, gondolok itt a pontrugásokra. Tehát ennél többet nem lehet gyakorolni, amennyit mi gyakoroljuk, előbb-utóbb ez is megoldást fog jelenteni a mérkőzéseken, hogy kell ezt kivédekezni. Én is rengeteg mérkőzést játszottam az NB2-ben, tudom nagyon jó, hogy a pontrugás az milyen jelentősége van. Nem hiszem, hogy ez akkora feladat egy játékos részéről, hogy egy beadást hatástalanítson. Ez mind mentális és figyelem koncentráció kérdése. Ha ezt sikerül megoldanunk, akkor eredményesek lehetünk. Illetve még egy dolog van, amiben változtatnunk kell, ami az NB3-ban működött, hogy a mérkőzések elején, illetve az első fél időben már gólokat szereztünk, az itt az NB2-ben még nem megy, de mindenkinek tudnia kell azt, hogy az első év az építkezésről szól, itt egyáltalán nem kell sietni, nem kell nagy lépésekkel haladni, és nem kell túlértékelni sem a csapat, sem az én munkámat. Majd a következő évben, hogyha a céljainkat nem tudjuk elérni, akkor le lehet vonni a következtetéseket, illetve a konklúziót. Most jelen pillanatban, főleg itt az első fél év, ez nagyon-nagyon keményen az építkezésről szól, mert jelen pillanatban nincs meg a kezdőcsapat, nincs meg az a kezdő 11, akit minden héten pályára mernék küldeni. Éppen ezért még eléggé képlékeny az a fajta keret és mag, aki meghatározó lehet majd a szegvédi labdarúgást illetően. Az összes többi az pedig egyelőre nem érdekel, egy-egy meccsekben gondolkozom, én még havi bontásban sem szeretnék belemenni, hogy hány pontot, meg milyen helyezés. Mindig a következő mérkőzés a legfontosabb, most jelen esetben a Várra készülünk, úgyhogy én bízom benne, hogy jó teljesítményt fogunk nyújtani, bízom abban, hogy gólt fogunk szerezni már az első fél időben, ami majd megnyugtat bennünket, és akkor tudjuk játszani a mi játékunkat. Tény, hogy keresem az okát annak, hogy mi lehet az első fél idő elejének a gyengébb szereplése, majdnem biztos vagyok abban, hogy a játékosok túl pörögnek, túl idegesek, nem kiegyensúlyozottan készülnek rá mentálisan a mérkőzésekre. Ezt valahogy oldalom kell, és meg kell ezt is természetesen beszélnem velük, mert görcsölve idegesen, félelemmel a fejekben nem lehet pályára lépni, vagyis hogy pályára lehet lépni, csak az hibát hibára fog halmozni, úgyhogy természetesen megpróbáljuk ezt is kezelni a csapaton belül, de jó úton vagyunk, még egyszer mondom, nincs semmiféle pánik hangulat, mitől is lenne. Azért szereztünk 4 pontot, és a taktikánk is jelen pillanatban jól működik.
az ő játékát én ismertem, és azért is erőltettem az idekerülését, mert egy meghatározó NB1-es szintű játékos szerintem, akinek a képességei olyanok, hogy bár eddig védekező szerepkörben játszották, én ezen változtattam, és hál' Istennek úgy érzem, hogy jó volt ez abból a szemszögből mindenféleképpen, hogy kapott egy új impulzust, és be tudta bizonyítani, hogy a kapu előtt is, illetve a középpályán támadó szerepkörben is nagyon-nagyon hatékony. És mellette megmondom őszintén, ami engem nagyon-nagyon megnyugtat, hogy a mezői munkából is nagyon-nagyon kiveszi a részét, és jelen pillanatban kimagaslan a futballozik én is van. Én úgy gondolom, hogy ennek a mérkőzésnek nem lesz favoritja, nincs is favoritja, az, hogy hazai feljátszunk, ez természetesen annyit jelent számunkra, hogy minden mérkőzést ezt is meg szeretnénk nyerni, ki szeretnénk szolgálni a közönséget, természetesen törekszünk arra, mint eddig is mindig, hogy egy szerethető csapattá váljunk és legyünk. Mint mondtam, nincs favoritja a mérkőzésnek, ez egy kiegyenlített mérkőzés lesz, remélem jó teljesítményt fogunk nyújtani, és megpróbálunk a mérkőzés elejétől már egy kiegyensúlyozott jó játékkal gólt vagy gólokat szerezni, és remélhetőleg, hogy nem történik addig semmi, mert a keret, ahogy előbb is mondtam, erős, egészséges és bizakodó, úgyhogy optimisták vagyunk.